A Limpopo című regény 144. fejezete, amely azt a címet viseli, a Fekete Bagoly meséi, és két meséről van szó. Az egyiknek az a címe, a Tiszavirág és a Szekvoja. Egy tiszavirág vagy egy kabóca telepedett egy fejletlen kis szekvoja fenyő ágára, amely olyan fiatal volt, hogy kaliforniai óriás fenyő létére semmivel sem volt magasabb, mint egy egérfióka, ha két lábra ágaskodik. Vigyázz, sziszegte a szekvoja, letöröd az ágaimat. Ugyan már, feleselt neki a tiszavirág, nem lehet örökké élni. Örökké talán nem, morgott a mamut fenyő, de sokáig talán igen, és én szeretnék. Milyen sokáig? Gúnyolódott a kabóca. 10 napig? Még többig? 500-ig? A fenyő hallgatott. Talán számolt magában. Csak egyetlen napig tart az élet. De úgy kell élni, hogy abba 10 000 év is beleférjen. Úgy kell élni. Szent ég, mi lenne velem, ha el kellene élnem 5-6 napig, megcsúnyolva, megvénülve, ráncosan. Így töprengett hangosan a kabóca. Hogy egyetlen napba 10 000 év, a fenyő eltöprengett. Én meg attól félek, ha megérem a 20 000 évet, az sem fog hosszabbnak tűnni nekem, mint egyetlen kurta, elröppenő nap. Kedves Géza, több dologról is szólnánk itt ebben a beszélgetésben, de talán kezdjük a Limpopo című könyveddel, ami a Magvető kiadónál jelent meg Budapesten 2007-ben. És hát ugye már olvastam a könyvet, de nem vettem észre korábban egy ajánlást mindjárt az elején, hogy William Least Heath Moon-nak ajánlod, aki indián költő neve. Igen. A kérdés pedig az lenne, hogy került pont egy struc kisasszony naplója a kezedbe. Én emlékszem, hogy valahol különben éppen a magyar-román határ mentén jártam egy struc farmon, ahol ott szaladgáltak a strucok, kisebbek, nagyobbak, és be is számoltak arról, hogy milyen jó áron lehet eladni a struc húst, és nem gondoltam volna, hogy a struc ennyire erdélyi állat. A könyv nyilvánvalóan nem a strucokról szól, hanem a szabadságról. Most azt is mondhatjuk, hogy a szabadság sem egy erdélyi állat, de ha visszatérünk a költőhöz, én akkor 1985-ben egy akkor nagy horderejűnek számító találkozón, egy úgynevezett nemzetközi kulturális fórum Budapesten, a kelet-nyugat közeledés egyik fontos állomása, és ez az indián író, mert később kiderült, hogy író, nem pedig költő, aminek én gondoltam, az amerikai küldöttség tagjaként szót emelt, nem csak személyesen az én sorsommal kapcsolatban, amiért persze nagyon hálás voltam, hiszen pontosan a nemzetközi nyilvánosság tette lehetővé, hogy egyáltalán túléljük azt a történetet, amely az ellenpontokkal kezdődött. Nos, Moon szava a Szabad Európa Rádión eljut már hozzám, megszületett ez a bizonyos versem, az indián szavak a rádióban, és később úgy alakult, és ez picit talán átvezet a Limpopóig, hogy soha nem tudtam találkozni ezzel az íróval. Lelkiismereti adósságom maradt az, hogy ennek az embernek megköszönjem, amit tett én értem is, meg az erdélyi magyar közösségért, és valószínű ennek az emléke, vagy ennek a lelkiismeret furdalásnak a tudatalatti, vagy féltudatos működése eredményezte azt, hogy ebben a könyvben, a Limpopóban az erdélybe érkező és az erdőkben lappangó indiánok árnya, mint egy távoli kontúr, föl-föl sejlik, és ezt hivatott hangsúlyozottabbá tenni az ajánlás, amellyel ezt az adósságot kívántam
hát nem lerólni, hanem jelezni az indián író kolléga fele. Mondod, hogy e könyv a szabadságról szól, ha bár úgy is tekinthetjük, mint Strucci leányregényt, vagy valójában tényleg Strucci naplót, és közben éppen az erdélyi fejedelmek és a szabadság sejlik föl, tehát minthogyha az erdélyi fejedelmek és a szabadság között, meg a Struccok között valamilyen rejtett összefüggés is lenne. A világ dolgai és jelenségei tele vannak titkos átjárásokkal. A szabadság persze nem kizárólagos témája ennek, hanem együtt jár a lélekkeresés és az identitáskeresés motivumával, pontosabban imperatívuszával, hiszen az a szabadság, amely nem egy megtalált és világos identitás, és nem egy koherens tudat és azonosság körülményei között adatik meg, az már nem szabadság, hanem átvált szabadosságba, illetve Isten tudja mibe, tönkreteszi az egyént is, az életét is, a sorsát is. Tehát szabadságot csak úgy szabad bárkinek kezébe adni, mint eszközt, hogyha ezt nem fenyeget az a veszély, hogy maga ellen fordítja, mint fegyvert, vagy mások ellen. De hogyha már ilyen konfliktusok vannak, érdekes, hogy itt azért Limpopó, vagy legalábbis én úgy látom, hogy akkor ébred rá önnön magára, amikor már egy nagyon veszélyes helyzetben van, tehát már a késő nyakán van, és akkor jön rá arra, hogy ahogy ezt tudjuk ugye mondjuk a Bremből, a Struccoknak igen erős lábaik vannak, és igen erőseket tudnak rúgni ezzel, tehát vannak azért önmagukat védő fegyvereik is, ami a sarkított helyzetben ismer rá arra, hogy neki milyen képességei vannak, tehát akár önmagára. Igen, de a történet talán azt is példázza, hogy a fizikai erő önmagában nem elég. Ha nem párosul egy morális erővel és egy világos jövőképpel, arra nézve, hogy a Strucc, az ember, az alany milyen látomással rendelkezik saját sorsáról, de mondjam végzetéről, a jelenben és a jövőben, és léte értelméről. Ilyen értelemben ez egy legalább annyira metafizikai történet, mint amennyire Brémhez kapcsolható állat példázat. Hát voltak olyan idők, amikor te magad is a 80-as években eléggé bezárt körülmények között voltál, ám azóta változott a helyzet, és mindenfele jársz, kelsz, úgy a szó fizikai értelmében, mint akár a költői terek, vagy más terek értelmében. És itt van egy másik könyved, amit Tomázó Kemény fordított le olasz nyelvre, és ennek is az a címe, persze olaszul, hogy indián szavak, vagy részbőrű szavak a rádióban, ha erről szól. Igen. Tehát ezt Tomázó Kemény, az Erdély aranyporának szerzője, nem könyvként fordította le, hanem versek vannak benne, amelyeket az elmúlt évek során fordított. És amikor idén március közepén a milánói Casa della Poesia meghívott egy költői estre, akkor ez a milánói költői ház, vagy minek nevezzük, kiadta. De most ez egy furcsa dolog, hogy rengeteget beszélünk arról, hogy a vers az Nyugat-Európában és egyáltalán a nyugati világban az mennyire leértékelődött, az nem fontos, nincs üzenete, nincs igény rá, nincs recepciója. De bezzeg nálunk Kelet-Európában, ugyan lebomlóban, de még mindig nagy a presztízse a költészetnek. Nos, hát Milánó szívében egy hatalmas parkban van a... Hogyan nevezzük meg? Versháza. A versháza, de hát a verset őrző intézmény. Tehát Milánó városa ráfordít erre annyit, hogy a költészet az ott Milánó szívében otthonára lejjen, vagy világító tornyára lejjen, ahogy kinek ahogy tetszik. És
És ez persze lehetne üres is, de nem üres. Például ugyanaznap este, március 18-án este, amikor én ebben a költészet házában felléptem, hát láttam, hogy a szervezők arcán bizonyos aggodalom tükröződik. Aztán bevallották, hogy tehát az élet úgy hozta, hogy ugyanaznap este Jevgenyi Jevtusenko is föllép Milánóban a Feltrinelli kiadó szervezésében. Én nem is tudtam, hogy él Jevtusenko, valahogy annyira az elmúlt idők szimbóluma volt, hogy csodálkoztam, és én magam is elmentem volna Jevtusenkot meghallgatni, hanem magamat kellett volna meghallgatnom vagy előadnom. De a lényeg az, hogy ez, ha nem is az év 365 napján, de folyamatosan van egy költői jelenlét, tehát egy dialógus a költészet, a költők és a vers szeretők között. Ez nagy dolog, ezt én Kolozsváron nem tudnám elképzelni, Budapesten pláne nem. De hál' Istennek Milánóban akkor még másként állnak, még vannak szigetek, ahol ez nem így van, habár a szárazföldön is, és hogyha már szigeteknél tartunk, akkor ez talán pont jó átvezetés lenne, hiszen Königsbergben jóval északabbra, mint Milánó, ott van egy sziget, ahol egy bizonyos filozófus lakott, és te nem is olyan régen, ugyancsak márciusban megfogalmaztál egy kiáltványt, Königsbergért, ha már erről már írtál máskor is, ez meg is jelent ez a kiáltvány az Irodalmi Jelen márciusi számában, itt is van, és... Igen, akkor mondjuk el, hogy mi a lényege a kezdeményezésnek. Az a lényege, hogy ezt a várost, vagy ahogy te mondod, szigetet, amelynek van egy szó szerinti sziget magva is, a Pregel folyó által körbevett, és Leonhard Euler által a matematikában halhatatlanná tett sziget a hídjai révén. De hát itt egy várostól van szó, amely egy terület központja, és ez a terület úgy tartozik Oroszországhoz, hogy több száz kilométerre van az orosz határoktól. Tehát ha van sziget, akkor ez tényleg az. És ahhoz, hogy eljuss a kaliningrádi körzetből Oroszországba, legalább két országon kell keresztül hatolnod, vagy átmenned. Akkor nem beszéltünk a tengerről, mert van egy kikötője, sőt jelentős hadikikötő a Vörös Hadsereg balti tengeri flottájának alapbázisa. Tehát ha úgy vesszük, az egyetlen, ami összeköti Königsberget, azaz a mai Kaliningrádot az orosz területekkel, az a víz. Das Wasser ist das selbe. Én arra gondoltam, hogy ez olyan képtelenség, jogilag is, földrajzilag is, történelmileg is, mindenképpen kultúrhistóriailag, hogy egy olyan város, amelyben az európai kultúra egyik legjelentősebb értékfelhalmozása történt meg nagyon sok évszázadon keresztül, ennek valahogy rendezni kellene a sorsát. Mégpedig oly módon, csak is konszenzussal, tehát semmiképpen nem erőből, hanem találni egy olyan megoldást, hogy ez a város kapja vissza az identitását, legyen ismét Königsberg, felejtsük el Kaliningrádot, illetve mindazt, amit ez a név üzen nekünk, és legyen ennek a városnak egy soknyelvű egyeteme, amely a jelentős európai nyelveken kívül természetesen oroszul is az európai művelődés egyik fellegvárává válhat. Közös protektorátus alatt, amely azt jelenti, hogy az Európai Unió és az Orosz Föderáció közösen gyakorolnák az adminisztrációs jogokat és kompetenciákat, de csak a városról beszélünk, nyilván nem a hadikikötőről, ha azt meg akarja tartani magának a flottát, miért ne tartaná meg. Itt fontosabb dolgokról van szó, mint egy hadikikötő. Itt egy szimbólumról van szó, amely, ha létrejön, azt az üzenetet fogja hordozni, hogy Oroszország
nyugati civilizációval, illetve azokkal a hatalmakkal, amelyek a nyugati civilizációt hordozzák, kiegyezést óhajt. Ilyen vagy olyan okból. Ami hozzásegíti a szellemet is a nagyobb szabadsághoz. Ez természetes, visszajönünk mindig a szabadsághoz. És érdekes módon ez a kiáltvány megjelent oroszul nemrégen egy moszkvai folyóiratban is, a Vastartalék című folyóiratban, és nagyon sokan féltek ettől a szövegtől, hát most miért kell újat húzni Oroszországgal, és hogy hát megint ugrálunk és fenyegetőzünk. Szó nincs erről. Ez egy békekereső ajánlat, és hogy ezt fölfogta az orosz közvélemény is, az abból derül ki, hogy semmifajta negatív visszhangja ennek a szövegnek az orosz értelmiség, vagy akár hivatalosság részéről nem volt. És mit szóltak hozzá? Én azt reméltem, illetve remélem ma is, hogy jeles közép-európai szellemek fognak ehhez csatlakozni, írók is, vagy művészek, személyiségek, ez az ideál. Hát minél több nemzet csatlakozik költőivel, vagy íróival, annál több az esély arra, hogy valamiképpen jelezzék, hogy ez egy nemzetközi vagy európai igény. És egy kulturális igény, nem pedig egy politikai. Közben, hogyha már, most már kultúráról és politikáról is szó esett, hát valahol a kettő között, a Duna két partján, vagy bárhol, ahol vizek folynak, mindenféle kultúrpolitika is történik. Hát talán egy ilyen az, hogy úgy tudom, hogy a Duna TV-nek kuratóriumi tagja lettél, miközben hol Pesten vagy hol Kolozsváron. Ez mit jelent? Hát kezdem ott, hogy számomra a Duna Televízió sokkal több, mint egy televízió. Részben kulturális televízió, ilyenből sincs sok, ez tény és való. Másfelől az az eszköz, amely a földgolyón szétszóródott nagy magyar világfalu összetartásának a legfontosabb hordozó eszköze. Nekem ezért mindenek fölött fontos a Duna Televízió, és a Duna középső folyásának a térségét, amelyet hazámnak érzek, természetesen megpróbálom belakni, mert mindenhol a magyar pátriákban is otthon érzem magam, de mindenhol otthon érzem magam, ahol valaha jelentős szellemek tettek valamit azért, hogy az emberi lét értelmét firtató kérdéseinkre egy lépéssel közelebb jussunk a válaszokhoz. Második mese címe az erdőkről. Mint a tengerszemeket a világóceánnal, az erdőket is titkos átjárók kötik össze a világerdővel. Minden erdőt, sőt, minden egyes fát is. Igen, minden erdő csak általa ismert összeköttetésben áll minden más erdővel. Ha egy erdei forrásnál egy oroszlán megtámad egy őz sutát vagy egy hattyút, minden más erdőben felkapják fejüket az őzbakok, és felrebbennek a hattyúk.